Sziasztok! Ez itt a Fjellreven Vándor túra Káptalantótitól Pálkövéig tartó utolsó, befejező szakasza. Tartsatok ma is velem! Egy ilyen hosszú, nagy megterheléssel járó túrán különösen fontos, hogy az öltözetünk megfeleljen a feladatnak. Általánosságban elmondható, hogy a gyorsan száradó technikai anyagokat, illetve a gyapjú műszál keverékből készült ruhanemüket érdemes választani, hiszen ezek gyorsan száradnak, jól szellőznek, és kényelmes, nem mellesleg, szagmentes viseletet biztosítanak. Ugyanakkor fontos leszögezni, hogy a pamut mindenképp kerülendő, mint a testünkkel érintkező első réteg, hiszen az a legkevésbé tudja biztosítani testünk számára a megfelelő hőháztartást. A felsőnk tehát mindenképpen legyen valamilyen műszálas vagy gyapjú műszál keverékéből készült póló. A nadrág az lehet hosszú vagy rövid. A hosszú annyiból jobb, bár nyilván egy kicsit melegebb, hogy a kullancsok és egyéb vérszívók, illetve a tüskés bozót ellen így hatásosabban tudunk védekezni. És ami talán a legfontosabb, a megfelelő lábbeli, ami lehet sima túracipő, terepfutócipő, bőrbakancs, szintetikus külsejű bakancs, alacsony szárú, magas szárú, tehát ami nekünk kényelmes, és ami kényelmes és biztos járást tesz számunkra lehetővé. Fontos megemlíteni, hogy azok számára, akik esetleg gyengén bokával rendelkeznek, mindenképpen ajánlott egy magas szárú, stabil, jó tartást biztosító bakancs, főleg ha közben ekkora súlyt is kell cipelni. Az újonnan vett lábbelinket persze nehezen vagy valamelyik hasonló túrán próbáljuk ki először, hiszen különösen, ha bőrbakancsról van szó, ajánlatos előtte betörni, de elmondható ez az összes lábbelire is, hogy azért néhány száz kilométert tegyünk meg benne, persze ne egybe, mielőtt eljönnénk egy ilyen hosszú távú túrára. A mai nap tehát a megérkezésé, hiszen az eddigi erdőkkel, mezőkkel,
tanúhegyekkel színesített tájat végleg felváltja a Balaton látképe, de előtte még jön a Tóti hegy, vagyis a egyik legszebb 360 fokos balatoni panoráma, majd leereszkedünk Salföldre, és még egy pálos kolostorromot is útba ejtünk. Végül több napi gyaloglás után Pálkövén véget ér a túránk. A mai táv mindössze 18,8 km és 434 méter a szintkülönbség egész pontosan, háttérben a Gulács látható. Szóval nem egy hosszú napról van szó, de ne becsüljük alá, hiszen az utolsó kilométereket majdnem végig aszfalton kell teljesítenünk, ami bizony nagyon megterhelő tud lenni. Ott szemben pedig a tegnapi napunk egyik fő látványossága a Csobánc. Ez itt a Tekeres patak, bár Káptalan-Tóti nyilván nem erről népszerű vagy ismert, hanem a termelői piacáról. A települést a kék háromszög jelzésen hagyjuk el, és ezzel együtt meg is kezdjük a jó 200 méternyi szintemelkedést fel a Tóti hegy csúcsára. Tóti hegy csúcsát a zöld háromszög jelzésen közelítjük meg, amelyről elmondható, hogy az egész túra egyik legnehezebb emelkedője, nem túl hosszú, cserébe legalább jó meredek, szóval aki nem akarja az egész holmiát a hátán felcipelni, aztán ami még jobb utána lejönni vele, az folyamodhat olyan trükkökhöz is, hogy itt oldalt a fák között eldugja a hátizsákját, vagy csak leteszi, aztán visszafele fölveszi. Persze azok a túratársak, akik úgy vannak vele, hogy utána nem hagyná őket nyugodni a lelkiismeretük, azok persze hozzám hasonlóan vigyék csak fel.
Ezen az emelkedőn bizony nem szégyen útközben többször is megpihenni. Hú. Ez még nem a csúcs, bár innen is majdhogy nem tökéletes a panoráma. Előttünk a Szentgyörgy-hegy, tőle balra a Gulács, aztán jó öreg Badacsony. És egyre közelebb kerülünk a Balaton parthoz. Itt van előttünk az Őrsi-hegy, ezt kell majd átszelnünk, de előtte még az innen szabad szemmel jól látható Salföldi kilátót is felkeressük. Fent is vagyunk a Tóti-hegy, 347 méter magas és 360 fokos panorámát nyújtó csúcsán. Kétség kívül mai napnak ez a csúcspontja, szó szerint is meg. Átvitt értelemben, meg minden értelemben. De ha már ilyen jó rálátás nyílik innen a Balaton felvidék tanúhegyeire, akkor érdemes őket kategorizálni. A Tóti-hegy, velünk szemben a Gulács, és tegnap a Hegyesd is az egykori vulkán kürtőjében megszilárdult bazaltból épül fel, tehát ez a bazalt nem került a felszínre, míg a Csobánc, mögötte a Haláp, illetve ha visszafordulunk, a Szentgyörgy-hegy és a Badacsony mind egy-egy lávató maradványa, mely
egy-egy tufagyűrű belsejében gyűlt fel, majd később persze megszilárdult. Emiatt van, hogy a Tóti-hegy, a Gulács és többek között a Hegyesd is közel kúp alakúak, míg a másik csoportba tartozó tanúhegyeink amolyan fennsíkszerűen magasodnak a táj fölé. Innen a Tóti-hegyről egyébként majdnem végigkövethető az elmúlt 3 napunk. Hát egyedül ugye a mi rajthelyünk Csóron puszta nem látható, hiszen az Fekete-hegy mögött található, de ugye ott átkeltünk szépen a Fekete-hegyen, leereszkedtünk a Káli medencébe, tettünk hát innen nézve egy hatalmas kört, Kővágóörsig, majd vissza Köveskárra, aztán második nap kicsit megint belecsippentettünk a Fekete-hegy oldalába, átkeltünk ott a Sátormahegy és a Láztető közti nyergen le az Egervízpatak völgyébe. Innen szabad szemmel látható a Hegyesd, a képernyőn egész biztos, hogy nem. Mögötte az a nagy, a már emlegetett agártető, és ugye Hegyesd után felkapaszkodtunk Csobáncra, majd pedig Csobáncról leereszkedve itt Káptalan-Tóti nyugati végén a nomád táborban hajtottuk nyugovóra a fejünket. Innen látszik is egyébként, tehát ugye onnan is fellátni ide. Eltekintünk észak-észak-nyugat irányba, a Tapolca mögött után még a Sümegi vár is kiválóan látható. Lefelé csak lassan és óvatosan. Ugye tegnap említettem, hogy mindhárom utolsó napra jut egy technikás lejtmenet. Hát a 3 közül én ezt szavaznám meg legnehezebbnek és legmeredekebbnek. Bár azért idébb-odébb szerencsére vannak kapaszkodók. A fákra gondolok persze, nem korlátra. Nagy hátizsákkal a hátunkon, kifejezetten nehézkes itt a lejutás, de persze nem megoldhatatlan feladat. Súlypont alacsonyra, és lépjünk kicsiket. Ez a titka igazából a biztonságos ereszkedésnek. Mire leereszkedtünk a Tóti-hegyről, már meg is tettünk 4 kilométert, tehát már csak 14 van hátra a célig, úgyhogy akár kezdhetjük is a visszaszámlálást. A zöld sávot követjük, az visz ugyanis a következő célpontunk, vagyis Salföld felé.
6 kilométernél járunk, amikor előtűnik a távolban Salföld település, bár ha jobban megnézzük, már nincs is olyan távol. Mi a helyzet? Süt a nap? De szép vagy. Ezek az állatok, és persze még sok más is mind a salföldi majorhoz tartozik, ahol akár még meg is simogathatjuk őket. A salföldi major után a Salföld fölé magasodó Csöngehegyre, vagyis egész pontosan Csöngehegyi kilátóba igyekszünk, de előtte még áthaladunk ezen a borókáson, amelyen egy tanösvény vezet végig. Boróka ciprusfélék családjába tartozik, és annak idején még kedvelt karácsonyfának is számított Európában és Észak-Amerikában. Helyenként még ma is használják erre a célra. Régóta használják fűszernek is, főznek belőle lekvárt, és borókapárlat is készül a növényből, de egyebek mellett még rovarriasztószerek és illatszerek alapanyaga is. Bár én azt hallottam, hogy sem a boróka pálinka, sem a boróka lekvár, hát mit mondjak, nem az igazi. És már itt is vagyunk a Csöngehegyi kilátónál, aminek jellegzetessége, hogy nem a hegy tetején van, hiszen az a hátunk mögött található, de a kilátás így is egész jó belőle. Kilátó talán még a tériszonyosoknak is megfelelő, hiszen nem túl magas, és elég masszív szerkezet. Ha a kilátóból kitekintünk kelet felé, akkor egyrészt látszódik a település, bár most ez a fa itt jobbra kicsit kitakarja, illetve mögötte a Káli medence, hiszen most annak a délnyugati csücskénél vagyunk tulajdonképpen, és hogyha észak felé nézünk el, akkor egyrészt az előző állomásunk a Tóti-hegy, illetve mellette a Gulács is kivehető, másik oldalon pedig ott leghátul a képernyő közepén a Csobánc is előtűnik. Délfelé pedig újra előtűnik a Balaton, amihez egyre közelebb kerülünk. Most már alig 10 kilométer van hátra, tehát hamarosan vége a túrának, és jó idő esetén persze meg is mártózhatunk a vízben. Salföld már az Árpád-korban is létezett, akkor még Salkőkút néven volt ismert, és egyik birtokosáról, a Sal családról kapta a nevét. Helyiek hagyományosan állattenyésztéssel és szőlőműveléssel foglalkoztak. Ennek köszönhetően a falunak több virágkora is volt. Salföld mai arculatát pedig a főleg nyaralónak felújított, takaros, hagyományos stílusú házak határozzák meg.
Szerencsére a Fjällräven vándortúra által érintett településeken mind bőven találunk kék kutakat, tehát nyári hőségben sem fogunk szomjazni, és érdemes is minden lehetséges alkalommal feltölteni a vízkészletünket. A már korábban érintett Kővágó, Őrs, illetve Szentbékkála településekhez hasonlóan Salföld határában is találunk egy kőtengert, de ez itt valahogy jellemző a Káli medencében. Hát nyilván ez is hasonló módon alakult ki, mint a korábban látottak. Ha az ember nekivág egy többnapos vándortúrának, akár egyedül, akár csoportban, úgy a harmadik, negyedik napra már teljesen átszellemül, én legalábbis azt tapasztalom, hogy a harmadik napon már valahogy fölveszem a természet ritmusát, megfeledkezem az otthoni problémákról, és valahogy jobban átérzem, hogy tulajdonképpen magamra vagyok utalva, még akkor is, hogyha, ugye, mint láthattuk, nem lakatlan területeken túrázunk, de hát azért itt is vannak korlátok, például a falusi kisboltok korábban bezárnak, tehát hogyha egy településre nem érünk oda időben, akkor rossz esetben nincs mit ennünk. Tehát azért vannak megoldandó problémák, de egész más szintűek, mint otthon a hétköznapi életben. És persze valahogy kint lenni is teljesen más, mint hogyha az ember elmegy egy egynapos túrára, és akkor mondjuk kint van egész nap a természetben. Napokon át folyamatosan kint lenni egészen más élmény. Mondhatjuk azt, hogy mélyebb élmény. És persze egy ilyen hosszú túra, nehéz hátizsákkal nem csak lelki téren nyit új perspektívákat, hanem a testünk is egészen furcsa dolgokon megy át. Gondolok itt a különböző fájdalmakra, amiket hát nincs más választásunk, le kell küzdeni. Gondolok itt például vízhólyagra, vagy a hátizsák megnyomja a vállunkat, meleg van, izzadunk, de közben haladni kell, hideg van, fázunk, de haladni kell, esik az eső, de haladni kell. Tehát ezek mind olyan dolgok, amivel a hétköznapokban a legtöbbünk nem szembesül, csak akkor, hogyha kimozdul és nekivág egy ilyen vagy ehhez hasonló többnapos vándortúrának, ahol mindent magad cipelsz. A házadat, az élelmedet, az ágyadat, mindent. Szóval egyszer az életben mindenképp érdemes kipróbálni és megtapasztalni, hogy ez milyen érzés, mert igazából bármeddig beszélhetnék róla, elmondani úgysem tudnám. Ki kell próbálni. És persze arról nem is beszélve, hogyha minden testi-lelki nehézség ellenére teljesítünk egy ilyen többnapos túrát, akkor bizony a célba érkezés követően igazán büszkék lehetünk magunkra, hogy legyőztük korlátainkat, megküzdöttünk a nehézségekkel, és ezt az energiát aztán visszavihetjük magunkkal a hétköznapi életünkbe is. A következő állomásunk a salföldi Pálos kolostorrom lesz, ahova egyébként a salföldi Majortól el lehet jutni lovaskocsival is. Igény esetén persze, de hát a legjobb azért csak-csak gyalog. A Szent Mária Magdolna tiszteletére felszentelt kolostor első említése
1263-ból származik. A fehér barátoknak is nevezett pálosok mintegy 200 évig éltek itt. ...1482-ben húzták fel a kolostor mellé a gótikus stílusú templomot, melynek a falai még mindig láthatók. A többi környékbeli kolostorral ellentétben még a török hódoltság előtt az 1520-as években elnéptelenedett, később köveit széthordták. Ha már itt járunk, érdemes megemlíteni a pálos rendet, mely az egyetlen magyar alapítású szerzetes rend. A rendet Boldog Özséb esztergomi kanonok alapította 1250-ben. Beszéljünk egy kicsit úgy általában a felszerelésekről, hiszen ahogy az elmúlt 3 napban láthattuk, bizony egy ilyen hosszú túrához egész sokfajta felszerelés szükséges. Egy általánosságban elmondható, hogy a felszerelésünk minősége nagyban befolyásolja a természetben töltött időnk minőségét, ugyanis több napos gyaloglás esetén azért nem mindegy, hogy milyen kényelmes az a bakancs, mennyire húzza a vállunkat a hátizsák, mennyire jól pakolható, mennyire vízálló a sátrunk, mennyire tartja a hőt a hálózsákunk, és így tovább. Tehát a felszerelés minősége, vagyis inkább úgy mondom, a jó minőségű felszerelés hozzá tud tenni a kint töltött időnk minőségéhez, míg a kevésbé szerencsés felszerelés választás meg is tudja nehezíteni a túránkat. És hát több mint 10 éves túrázó tapasztalattal mondhatom, hogy bizony megéri a minőséget választani. Bár ezek az előnyök, amit a minőségi felszerelés biztosít, például a könnyebb súly, a strapabíróság, a kényelem, egy egynapos túrán nem mindig jönnek ki, viszont ha több napot kint töltünk a természetben, akkor bizony már egész biztos érezni fogjuk a különbséget. Persze az is elmondható, hogy bármilyen felszereléssel is induljunk útnak, vagy vágjunk neki a természetnek, a lényeg az, hogy jól érezzük magunkat, viszont a nem megfelelő felszerelés, a nem megfelelő minőségű felszerelés kiválasztása azt eredményezheti, hogy nem csak a természettel kell megküzdenünk, hanem magával a felszereléssel is. Utalok itt persze megint csak a kényelmetlen hátizsákra, vagy cipőre, bakancsra, vagy akár a nehezen felállítható sátorra. 11 kilométernél járunk, amikor megérkezünk a Folli Arborétumhoz. És persze, a Balaton is már
tényleg csak karnyújtásnyira van. A Folli Arborétumot az 1900-as évek elején hozta létre Folli Gyula, pécsi orvos, a Zsolnai család házi orvosa, mintegy 400 fenyőféle és 200 lombos fa és cserje található a területen. Az arborétum területének különleges mikroklímája van, hisz jelentős a Balaton hő és fény visszaverő hatása, másrészt északról és keletről az Őrsi-hegy védelmet nyújt a hideg északi szelek ellen. Ennek a különleges mikroklímának köszönhetően nem is csoda, hogy a hűvösebb éghajlatot kedvelő fajok közül nem igazán találunk itt egyedeket. Érdekesség, hogy a világ mind a 25 ciprusfaja megtalálható itt a Folli Arborétumban, és egyébként, hogyha kedvünk tartja, örökbe is fogadhatunk egy-egy fát vagy cserjét. Ezzel együtt persze elhagytuk az erdők és hegyek világát. A további kilométereket egészen a célig, itt a parttal közel párhuzamosan kanyarokba fogjuk megtenni. Velünk szemben a Fonyódi hegyek, hát gyakorlatilag minden nap láttuk őket, de most vannak a legközelebb. Közel vagyunk a célhoz, persze a hegymászásnak még nincs vége, hiszen nem színben haladunk, hanem egy jó kis hullámvasútszerű az útvonal vezetése, de legalább nem unatkozunk. Útközben elhaladunk a Szent Iván kápolna mellett, amely 1757-ben épült, és valójában nem is Szent Iván, hanem keresztelő Szent János a védőszentje, de a helyiek a kápolnát Nyári János kápolnának is hívják. Persze ilyenkor az utolsó kilométereken már bármilyen élvezetes is volt a túra, bármilyen jó is volt a társaság, mindenki elkezd visszazuhanni a hétköznapokba. Az utolsó kilométereken már mindenki elkezd ábrándozni, hogy mit fog csinálni aznap este, mire vágyik, egy finom vacsorára, egy hideg sörre, vagy egy jéghideg fürdőre. Én egyébként most mind háromra egyszerre, de hát ízles dolga minden esetre. Az utolsó kilométereken legtöbbször már csak ez hajtja az embert. Ugyanis ugye hosszú távú túra utolsó 5-6 kilométere nagyon-nagyon hosszú tud lenni. Persze a vándortúráról nem érdemes rögtön hazarohanni célba érkezést követően, hiszen ha 5 fogásos vacsora nem is, de egy jó buli még vár ránk a többi túratárs, illetve teljesítő társaságában. Pálköv előtti utolsó településünk, vagyis Balatonrendes következik hamarosan. Szemben ott a távolban a hegycsúcson szabad szemmel kivehető a Révfülöpi kilátó, amelyet ugyebár villámcsapás ért, viszont mostanra már felújították. A túra is érinti rögtön az első napon. Oda kell felkapaszkodni Pálkövéről, az az első erőpróba. Balaton rendesen kőbánya is működött, méghozzá kiváló minőségű permi homokkövet bányázták itt. Hogyha lenézünk itt az útra, akkor bizony találunk is erre utaló nyomokat, mármint a vörös homokkőre utaló nyomokat, amelyet történetesen éppen Pálkövénél rakottak hajóra, hogy aztán tovább szállítsák. Ez a permi homokkő az, amivel a
Balaton partja, hát nem mondom, hogy egész végig, de több helyen is ki van rakva. Ez itt a Balatonrendesi Szent Péter és Pál templom, 1770-ben épült. Bár az azért látszik is, meg jegyezzük is meg, hogy 1945 után nagyrészt újjá kellett építeni. A 71-es úton mindenképp óvatosan kelljünk át, de mire ide értünk, Balaton rendes határába, és letérhetünk Pálköve felé, innentől tényleg már csak egy kilométer, sőt annyi se, kb. 800 méter. Hé, Pálköve, megérkeztünk! Embert próbáló túra volt, az biztos, de még így is egész különleges érzés beérkezni, hogy egyedül teljesítettem. Hú, de jó. És ebben a pillanatban beértünk a célba. Érdekes, most nincs itt senki, viszont ha eljöttök jövőre, vagyis 2022-ben, akkor már jó eséllyel lesz itt egy kisebb fogadóbizottság. Hú! Azt a... Hú! Hú, de jó! A víz körülbelül 18-19 fokos. Én most úgy érzem, hogy ez az izomösszerántós hidegségű. Hú. Nem véletlen, hogy nincsenek a vízben. Na jó, 3-ra. 1, 2, 3. Ez volt a Fierreben vándortúra Csóronpuszta Pálköve közti szakasza, és ezzel természetesen a filmnek is a végére értünk. Én kellemesen elfáradtam, remélem ti jól szórakoztatok, úgyhogy találkozunk a következő vándortúrán. Sziasztok!